Lassan 15 éve már annak, hogy a Dacia úgy döntött, hogy kiharap egy szeletet a 7 személyes családi autók tortájából, és ahogy a tények is mutatják, nagyon íz lett nekik. 2007-ben bemutatott 7 üléses Dacia Logan eladási rekordokat döntött, így rá 5 évre bemutatták a Dacia Logi 7 üléses családi változatát is, ami tényleg jól sikerült, de ennek lassan már 10 éve. Az eladások nem csökkentek, ezeket az autókat non-stop vették, viszont időközben mind a design, mind a belső anyagok minősége és maguk az autók is egy picit elavultá váltak. A Dacia az elmúlt egy év során igenis tudatosan vezette ki a Dockert és a Logi modelleket, mindkettő húzó modell volt, és senki se örült neki őszintén. Sem a vásárlók, sem az eladók, sem a képviseletek, ezek az autók nem álltak egy parkolóban kényelmesen hónapokig, hetekig, szó sincs róla. Ezek az autók mindig valamilyen feladatot elláttak, mert több feladatra képesek. 5 vagy akár 7 üléssel szállították az embereket dolgozni, nyaralni, bárhová, 2 üléssel vagy 1 üléssel, többit lehajtva úgy meg lehetett pakolni, hogy az ember nem kellett egy külön haszongépjárművet vegyen, ha mondjuk egy kis üzlete volt, vagy egy kisebb vállalkozása. Szó szerint ezek az autók nagy űrt hagytak maguk után a távozásukkal, és a Dacia ígért is helyébe egy 7 személyes modellt, ugye ezt, a Dacia Joggert, viszont szinte egy évet kellett várni, amíg nem csak fotókon vagy videókon láthattuk az autót. Na de itt van, megérkezett az Autogros Simó Dacia és Renault képviseletnél, ti is meg tudjátok nézni, de hamarosan tesztautót is fogunk kapni, úgyhogy ki is lehet próbálni. 11.750 eurótól kezdődően tudjuk megvásárolni az alapfelszereltségű Joggert, és a maximális, limitált kiadású Extreme, mint ez is, felfut egészen 17.000 euró fölé. A mai videóban ezt a csúcs változatnak mondható limitált kiadású Extreme felszereltségű Joggert fogom nektek bemutatni, de mielőtt belemennénk a részletekbe, ne felejts el feliratkozni a csatornámra, ha még nem tetted. Kapcsold be az értesítéseket a kis csengő megnyomásával, így egyetlen feltöltésről sem maradsz le a jövőben. Az első benyomás jó. Előről ugyanolyan morcos, modern arcot kapott, mint a tavaly bevezetett Dacia modellek, ugye a Logan vagy a Sandero. Ugyanazok a ledes fényszórók, hűtőrács, Dacia jel, minden, mint a klónozták volna. Kerékjárati íveknél ugyanúgy kivastagodik, kiválasodik, mint egy Duster. Tovább haladva az első ajtó ívén, itt kapunk egy kis emelkedést, pont ugyanezt figyelhető meg a Dacia Docker modelleken, hogy ahogy eljön a középső elnyitható ajtót így felemelik, úgyhogy ezt az ívecskét megtartották. Jó nagy ajtóink vannak, Logikra emlékeztetően óriási szögben nyílnak, 9 centivel növekedett a tengelytávunk a Logihoz képest, maga az egész autó hossza mindössze 5 centivel, ezek a törések teljesen dusteresek, viszont ez az ablak nagyobb és bentről ki lehet pattintani. Ez az ív, ami a legutolsó ablak alatt elindul, és belefolyik a hátsó lámpába, kialakítva ezt a szép lámpatestet és hátsó részt. Ez egy kínaiak által megvett svéd autómárka egyik gyümölcsének gyengébb hasonmása, de bevallom, nagyon-nagyon jól sikerült. Egybe van az autónak a hátsó része, tényleg gyönyörű lett, szélesnek érződik, ettől az ívtől is, és attól, hogy a kerék nincs bennebb, mint maga az autónak a széle, ez egy nagyon-nagyon jó hatást keltő, robosztus dolgot jelent. Én amondó vagyok, hogy nem tudták eldönteni, hogy milyen legyen a hátsó része. Az eleje az tényleg nagyon-nagyon jól sikerült. Minek gondolkodni és egy csúnya dizájnt kitalálni, amikor egy másikra is lehet hasonlítani, ami szép. Az Extreme kivitel tartalmaz egy stepway-ekre emlékeztető emelést 4 centivel, valamint a kerékjárati ívek körül teljesen műanyag borítást kapunk, ugyanúgy a küszöbre is. A hátsó ajtónk ugyanúgy egybe clean, mint a Loginál, egybe is nyílik fel, a lámpatestek maradnak egy helyben, 180 cm magas vagyok, és még mindig van egy kis fejterem, hogy ne üssen bele. Ha mind a 7 ülésünk fel van hajtva, 160 literes csomagteret kapunk, ami a Logihoz képest 47 literrel kevesebb, ott 207 volt. A két hátsó ülés ledöntésével több mint 500 literre bővül a csomagterünk, valamint ha a középső üléssort is ledöntjük, akkor 1806 liter lesz. Tényleg ez az autó nyaralásokra, 5 személynek egy tökéletes választás tud lenni. Mivel nagyon szeretem ezt a videózást, szeretném, ha mindennapi állás lehetne belőle, viszont ehhez még kell egy kis támogatás. Létrehoztam egy Patreon oldalt, alul a leírásban ezentúl meg lesznek a linkek. Ha szeretnétek támogatni egy kávé árával havonta, és minél jobb, érdekesebb tartalmakat látni, akkor kérlek támogassatok. Köszönöm szépen. Nézzünk egy 5 személyes verziót is. Hát itt annyi, hogy nincs meg a hátsó üléssor, a kampókat azt megkapjuk neki. Úgyhogy ha valahonnan be tudunk szerezni hátsó üléseket, akkor
van esélyünk rá, de övek úgy sincsenek, úgy látom hozzá. A tengelytáj növelésének ellenére, és annak ellenére, hogy 5 centivel hosszabb az autó, ugyanazt a padlólemezt kapjuk meg, mint a Dacia Logan vagy Sandero esetében, ugyanolyan széles lett a jogger, viszont 15 cm-re magasabb mondjuk, mint egy Logan. A hasmagasságunk 200 mm, ami a Stepway verziónak köszönhető, egy alap jogger hasmagassága 160 mm lesz, viszont ez még mindig 3 cm magasabb a Logiénál, mert a 130 volt. Úgyhogy ebbe is egy picit változtattak, bátrabban mehetünk le az útról, mint eddig, viszont még mindig egy elsőkerekes, hosszú autót vezetünk, úgyhogy ezt ne feledjük el akkor, mikor terepkörülmények közé merészkedünk a joggerünkkel. Tökéletesen illenek az autó karakteréhez ezek a 16-os Mahalia felnik, amik csak ehhez az extrém kivitelhez rendelhetőek. Tényleg a kerékjárati ívvel, a spoilerrel, mindennel összetalál, szépen szíren van fújva a tükrünk is, ezzel is passzol, van tolatókameránk is. Beszéljünk egy kicsit a biztonságról és a töréstesztről. A 2022-es Euro NCAP törésteszt, vagy akár mondhatom a 2021-est is nagyon szigorú lett. Ebbe az autóba is alapból már be van szerelve az automata vészfék, de csak járművek esetében. A gyalogosokat nem tudja felismerni. Pontosan ezért kapott 2 csillagot a Dacia Logan és a Sandero Stepway is, mert ez a rendszer nem volt benne, valamint a sávtartás. Most nem dicsérni akarom, hogy mennyire masszív, mennyire jó, stb. Mind tudjuk azt, hogy valahol kell spóroljanak, de arcátlanságnak tartom azt is, hogy egy töréstesztet azt szerint döntenek el, hogy a sávtartó benne van az autóban. Biztos, hogyha az lenne a tesztnek a lényege, hogy mennyire tudja az autó megelőzni a balesetet, akkor megértem. De a törésteszten az autó törését kellene nézzük, hogy a légzsákok rendesen kinyílnak-e, ha oldalról kapjuk, mennyibe hajlik, stb. Szóval én nem akarom reformálni az Euro NCAP-t, csak megjegyzem így magunk között, köztem és köztetek nézőim, akik követtek, hogy én ezt nem tartom fair dolognak egyáltalán, vagy az, hogy egy Zoe 0 csillagot kap. Legyen egy külön teszt arra, amit tudnak az emberek, hogy baleset megelőző autót keresnek csillag alapján, és legyen törés alapján. De azt mérjék szépen. Nem hiszem azt, hogy ezzel az autóval, ha neki megyek egy Toyota Aygo-nak, most mondtam valamit, akkor ebbe szarabb az esélyem. Nem hiszem. Nekem őszintén tetszik az autó. Minden olyan elemet tartalmaz, ami mondjuk tetszett egy Dusteren, egy Sanderon, egy Login vagy bármi másik modellen. Egy dolog van viszont, amit ki kell emeljek egy picit, és nem tudom említés nélkül hagyni. Gondolom a légellenárásra figyelve lesporolták róla a normális plakettet. Ezek a betűk itt matricából vannak feltéve, csak úgy, mint az első generációs Dusternél a 4x4-es felirat, ami nem tudom, hogy meddig fog tartani. Egy kicsit úgy vagyok vele, hogy ezt a saját érdekükben marketing szempontból nem engedtem volna meg, de mint normál user annyira őszintén nem érdekel. Legrosszabb esetben, ha pár év múlva lekopik, akkor azt fogják hinni, hogy Volvo-val járok. Kíváncsiak vagyunk nektek, hogy tetszik az új Dacia Jogger. Írd meg nekem hozzászólásban, hogy szerinted korrekt az ára? Tetszik így elsőre, szimpatikus az autó? De nagyon kíváncsi vagyok arra is, hogy ki milyen 7 személyes családi autót használ, írjátok le tapasztalataitokat. Beszéljünk a motor opciókról. Egyféle motorból tudunk választani, úgyhogy könnyű a választás, viszont 2 opciónk van. Sima benzin turbó 110 lóerővel, vagy ugyanúgy ez az 1 literes, 3 hengeres, 100 lóerős motor, gázüzemű rendszerrel plusz van ellátva. Hiányzik, nagyon hiányzik az 1.3-as turbomotor 130-150 lóerővel, vagy az 1.5-ös dízel 90-110-115 lóerővel ezekhez a nagy méretű autókhoz, viszont egyelőre ez van. Talán lesz hibrid hajtás a jövőben, de erről még semmi biztosat nem tudunk. Egyelőre amit tudunk az az, hogy 7,7 literes fogyasztást ad meg a gyár átlagosan gázból, 6 literes fogyasztást ad meg üzemanyagból, ennek a rendszernek köszönhetően. A sima benzinturbónál 5,8 litert ad meg a 110 lóerős változatnál. Maga a beltér számomra nagyon kényelmes. Igaz, hogy vannak apró dolgok, nem igazán találnak itt ilyen-olyan illesztések az átemelt műszerfal miatt. Az ergonómia sokkal jobb, mint a régi Logiban vagy Dockerben, bármelyikben. Jó a kormányunk fogása, de szerintem menjünk vele egy karikás, nézzük meg közben. Maga az üléspozíció az jó, jól férek benne,
Az ülést fel lehet pumpálni egészen a plafonig. És már úgy ülünk benne, mint egy Dusterben. Hopp! Tehát jobban fel lehet húzni, mint ahogy én beférek. A fejem már éri is a plafont. És le lehet ülni egészen a földre is. A kormányunk már ismerős lehet, ugyanúgy, ahogy az egész műszerfal, szerintem így egybe átemelték egy új Loganból, vagy Sandero Stepwayből, vagy Sanderóból. Tényleg itt nagy újdonságot nem tudok nektek mondani a műszerekkel kapcsolatban. Ami jó hír, hogy fel is lehet állítani a kormányt, ugye a Springhez képest mondjuk. Ezt a klímarendszert már ismerjük, gombokat ismerjük. Nézzük meg, hogy áll itt az úton. Nagyot nem tudunk vele menni, sajnos ez bemutató autó, nem tesztautó, de azért csak kell érződjön ez a 2,9 méteres tengelytáv. Maga a kormányzás az mint látjátok puha, tehát nagyot fordítok rajta, kicsit fordul az autó is, tehát az áttét is elég nagy. Minden esetre van hely benne, az biztos, tehát fejterem az annyi van, mint az állat. Minimum 30 centi van még a fejem fölött, én 1,80 magas vagyok, úgyhogy a 2 méter 10 centig az így rendben lesz. Bűnözzünk egyet. Meglepően jól mozdul, nem rángat egyáltalán. Az úton általában ezek a 7 személyes családi autók nagyon jól szoktak viselkedni. Jó szélesek, hosszúak, jól fekszik az utat. Rendben lesz ez a jogger is. Amint megjön a tesztautó, megígérem, elviszem egy hosszabb túrára. Nézzük meg, hogy fogyaszt, és mennyire kényelmes vele utazni, de egyelőre most csak a bemutatónál tartunk. Szokásos Dacia-s hangszigetelés, a motor egész jól le van szigetelve, viszont a kerekektől nagyon hallatszik, még alacsony sebességnél is. Váltónk az jó, az 5-ös és a 6-os egy kicsit fura, de szerintem a sebesség miatt. Van elől-hátul parkszenzorunk, tolatókameránk ebben az extrém kivitelben, de opcionálisan mindegyik felszereltségi szinthez elérhető. Szerintem ezt is fogják annyira szeretni, mint a Logit vagy Dockert, amennyire szerették. Biztos vagyok benne. 100%-ig. Na, még azán tudsz belekötni. Na de nézzük meg, hogy férünk be ide hátra. Még mindig van lábtér. Tök jó. Kinyitható oldalablak, mind a régi puntókon, vagy fordkákon, vagy bármelyik kicsi kétajtós hatchbacken, amit régebb kapni lehetett. Én azt merem mondani, hogy talán ez a két hátsó ülés kényelmesebb, mint előttem ez a 3. Egy szó mint 100, véleményem szerint nyugodtan meg lehet vásárolni ezt az új Dacia Joggert. Mindenképp egy fullosabb verziót keresnék belőle, ha már lehet 7 ülésest, akkor 7 ülésessel, de tényleg az ember a felhasználási terület szempontjából el tudja dönteni, hogy neki mire is van szüksége. Köszönöm szépen támogatóimnak, partnereimnek, az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, aki biztosította ezt az autót, de mindenkinek, aki hozzájárul ahhoz, hogy ezek a videók hétről hétre elkészülhessenek. A legnagyobb köszönet viszont mind mindig nektek jár, támogatóimnak, követőimnek, akik hétről hétre itt vagytok. Extra
tartalmakért követhettek YouTube-on, Facebookon, Instán. Jövő héten egy számomra nagyon érdekes használt teszttel fogok jönni, addig is vigyázzatok magatokra, jó autózást kívánok nektek, sziasztok! I'll do it for you.